Kövesse nyomon befektetését és intézze kényelmesen biztosítási ügyeit online. Használja a nap 24 órájában elérhető ingyenes MyMetLife ügyfélportált. A videóban röviden bemutatjuk, hogyan érhető el a felület és annak egyes funkciói. MyMetLife ügyfélportál regisztrációval rendelkező ügyfeleink a metlife.hu oldalon tudnak bejelentkezni saját online felületükre. A főoldal jobb felső sarkában található MyMetLife belépésre kattintva tehetik ezt meg. A bejelentkezéshez adja meg felhasználó nevét és jelszavát. Részletesebben tájékozódhat a segítség a bejelentkezéshez fülre kattintva. Amennyiben nem emlékszik adataira, az elfelejtett jelszó gombra kattintva tud új jelszót igényelni, melyet a nyilvántartásunkban rögzített e-mail címére fogunk elküldeni. Kollégáink segítségét a lépjen kapcsolatba ügyfélszolgálatunkkal fül alatt kérheti. MyMetLife fiókkal nem rendelkező ügyfeleink a MyMetLife online regisztráció linkkel regisztrálhatnak. Ügyfélportáljára bejelentkezve láthatja szerződéseit. A megtekinteni kívánt szerződést kiválasztva a kezdő képernyőn láthatja a szerződésének aktuális és visszavásárlási értékét. A szerződés összes adata fülre kattintva pedig szerződéséről további részletes információhoz juthat. A személyes adatai menüpontban ellenőrizheti a korábban megadott személyes adatait. Módosíthatja e-mail és levelezési címét, valamint telefonszámát. Továbbá itt változtathatja meg jelszavát és felhasználó nevét is. Az értesítések fül alatt érheti el biztosításának termékfeltételét, kötvényét, valamint tájékoztató leveleinket. Új tranzakciókat a kezdő oldalra visszatérve az új műveletek fül alatt kezdeményezhet. Az egységáthelyezés menüpontban tájékozódhat a számláin nyilvántartott befektetési eszközalapok jelenlegi megosztásáról, és azok áthelyezését is így kezdeményezheti. Az oldalon lejjebb görgetve a díjmegosztás menüpontban láthatja számláinak jelenlegi díjmegosztási arányát a jövőbeni befizetésekre vonatkozóan. Továbbá új díjmegosztási arány megadására is ezen menüpont alatt van lehetősége. A befektetéssel járó kockázatok minimalizálását segíthetik az őrszem árfolyamfigyelő és a MyPortfolio Manager szolgáltatásaink. Ezen menüpontok alatt kérheti az eszközalapok árfolyamfigyelését és bekapcsolhatja a kötvény-részvény eszközalap arányainak figyelését is. Az értékkövetés módosítása menüpont alatt nyilatkozhat díja indexálásáról és az értékkövetés mértékének módosításáról is, amennyiben a biztosítása esetében ez kérhető. A szerződés módosítás menüpontban számos tranzakciót kezdeményezhet és szerződésével kapcsolatos módosításokat végezhet pár kattintással. Itt kérheti a díjfizetési mód és gyakoriság változtatását, kommunikáció módjának változtatását, szerződése díjmentesítését, szerződésének részleges vagy teljes visszavásárlását, kedvezményezett változtatását, rendszeres díjának átkönyvelését Portfolio Plus eseti számlájáról, díjfizetés szüneteltetését, továbbá az elérhető eszközalapok módosítását. A levél az ügyfélszolgálat menüpontban felveheti ügyfélszolgálatunkkal a kapcsolatot, valamint kérelmet is küldhet részünkre. Az oldal tetejére visszagörgetve az új műveletek menüpont mellett a MyMetLife műveletek fülre kattintva az ügyfélportálon kezdeményezett műveleteket láthatja. Az őrszem műveletek fül alatt az aktív és a lezárult őrszembeállításokat tekintheti meg. Az összes műveletek fül alatt pedig a szerződéséhez kapcsolódó műveletekről tájékozódhat. MyMetLife ügyfélportálunkon naprakész információkhoz juthat. Használja ön is! Vegye igénybe a gyors, kényelmes és környezetbarát ügyfélkiszolgálásért!